Jó estét kívánok! Önök a Dunaföldvár Televízió november 27-i adását látják. Ez itt a Földvár Mozaik, városunk legfrissebb híreinek összefoglalója. A ma esti adásunkban a következő témákkal foglalkozunk. Háromnapos rendezvénysorozattal emlékeztek a gimnázium névadójára, Magyar Lászlóra. Az első nap hagyományosan Magyar László életéről szóló vetélkedő volt, de mivel ugye általános iskolás korosztályúak is vannak a mikrotérség intézményei között, ezért az első nap most az általános iskolások, 7.-8. vetélkedője, ezt hangsúlyozom délután, második nap pedig a gimnázium és szakiskola diákjainak a vetélkedője, és a tényleges iskolanap, az ünnepé maga az a harmadik napon, november 16-án volt. Több mint két hónapig volt Takács Zoltán, városunk operatív vezetője. Itt nem is az volt a problémám nekem, hogy ebbe a szituációba kerültem, hogy egy város működtetését kellett valamilyen szinten irányítanom, működését, hanem az, hogy milyen helyzetbe kerültem oda, ez viselt meg mentálisan azért egy kicsit az elején. Az alapszolgáltatási központ tevékenységi köréről számol be Jung Katalin, az intézmény vezetője. Itt a Duna utca 13-ban háromféle alapszolgáltatást vehetnek igénybe az érdeklődők. Az egyik a szociális étkeztetés, a másik az idősek nappali ellátása és a házi segítségnyújtás. 30 éves fennállását gálaműsorral ünnepelte az Annamácia Női Kar. Én úgy gondolom, hogy a 30 évet inkább olyan korszakokra lehet felbontani, ami a kórusvezetőkhöz kötődik. Ebből ugye az utolsó 14 év az enyém, és ugye az első 15 évben volt egy másik kórusvezető, illetve volt egy másfél éves rövid ciklus, amikor volt egy harmadik kórusvezető. Új programokkal bővül az adventi ünnepek rendezvénysorozata. Városi rendezvények, tehát a város főterén, a díszkútnál várjuk a kedves közönséget, azokat, akik az adventi ünnepeken szeretnének együtt ünnepelni. A programok, azok nagyjából hasonlóak lesznek, mint a korábban megszokott, azzal a különbséggel, hogy most szinte minden adventi vasárnapra tervezünk programot. Nagy fölénnyel győzte le férfi kézilabda csapatunk, Tisza Kécskét. Ahogy látszott a mérkőzésen is, kicsit kevesen vagyunk, hiányzók is voltak, de az összlétszámunk se, a teljes keret is eléggé alacsony létszámú. Nagyon sok fiatal játékosunk van, eléggé fiatal játékosunk van, én úgy gondolom ehhez képest a megfelelő helyen vagyunk. Magyar László Afrika kutatóra emlékeztek a gimnázium tanárai és diákjai. A Magyar László Gimnázium névadójának ünnepélye háromnapos volt. Mindig is háromnapos? Nem, kétnapos volt korábban, mióta mikrotérségi intézmény része a Magyar László Gimnázium, azóta háromnapos, ugyanis az első nap hagyományosan Magyar László életéről szóló vetélkedő volt, de mivel ugye általános iskolás korosztályúak is vannak a mikrotérség intézményei között, ezért az első nap most az általános iskolások, 7.-8. vetélkedője, ezt hangsúlyozom délután, második nap pedig a gimnázium és szakiskola diákjainak a vetélkedője, és a tényleges iskolanap, az ünnepé, maga az a harmadik napon, november 16-án volt. Vetélkedő, vannak szervezők, vannak résztvevők, kiket ölelt fel? Hát a résztvevők, ahogy mondtam, általános iskolás korosztályban 7.-8. osztályosok, gimnáziumi korosztályban 9.-12. évfolyamról, és a szakiskolában is a 9.-12. évfolyamról érkeztek a csapatok, ezek három fős csapatok voltak. A szervezők pedig a humán munkaközösség, illetve a természettudományos munkaközösség tagjai. Minden évben Magyar László életútja a verseny témája, és mivel Magyar László utazó volt, ezért mindig választunk egy földrészt, idén Amerika volt, amelynek a kultúrtörténetét, földrajzát, történelmét kérjük számon a verseny során. Három fős csapatok, a többiek ilyenkor mit csinálnak? Tanítás nélküli nap ez? A vetélkedők délután vannak,
tehát a többieknek már véget ér a tanórájuk, hogyha van kedvük, akkor részt vehetnek a vetélkedőn nézőként. Egyébként pedig az iskolanapon, tehát a pénteki napon rendhagyó tanórák zajlanak, ilyenkor meghívott előadókat hívunk, és természetesen azon valamennyi gimnazista részt vesz. Mielőtt a pénteki napra térnénk, nézzük először a vetélkedők eredményeit. Az aranyérmeseket mondanám, a 7.-8. osztályos korosztályban a Madocsai Általános Iskola 8. osztályosai nyertek, a gimnáziumi kategóriában a 11. B osztály csapata, tavaly is ők nyerték meg ezt a vetélkedést, a szakiskolában pedig a 9. évfolyamosok vitték el az első díjat. És akkor a pénteki nap, amikor nem csak előadások vannak, hanem egyéb programok is, haladjunk időrendben. Reggel itt a Fali Újságnál indul a program, a 7. osztályosok, illetve a 9. B osztályosok ilyenkor köszöntik a névadót egy kis műsorral, illetve koszorúzással. Ez idő alatt pedig a Templom utca 9 szám alatti emléktáblánál a diák önkormányzat tagjai azok, akik koszorúznak, hiszen Magyar László az általános iskolai tanulmányait ott végezte. Majd pedig közösen vonulunk fel a várudvarba Magyar László szobrához, ahol egy rövid megemlékezés történik, illetve itt kapják meg a Magyar László verseny helyezettjei a jutalmukat, majd pedig koszorúzással indul ez a megemlékezés, és ezt követően érkezünk vissza a gimnáziumba, 10 órától délig zajlanak az előadások. Előadások ezek párhuzamosan mennek. Hogyan dönti el egy diák, hogy melyiket hallgatja? Akkor, amikor már az előadások címe, illetve az előadó személye megvan, akkor ők választhatnak. Én mindössze annyiban koordinálom a választásukat, hogy ne legyen olyan, hogy valamelyik előadóhoz 30-nál többen mennek, vagy valamelyik előadóhoz kevesebben jelentkeznek. Idén szinte egyáltalán nem kellett belenyúlnom a választásokba. Az előadók személyei már évek óta hagyományosak, változtak most? Igen, változtak. Természetesen vannak olyan előadók, akik a korábbi évekhez hűen idén is meglátogattak bennünket. Így például a Pécsi Tudományegyetem geográfusa Gyurica László, aki Alaszkáról tartott előadást. Új előadóként érkezett szintén a Pécsi Egyetemről dr. Hoffmann Gyula, aki fejlődésbiológiával foglalkozik, és természetesen e témában tartott előadást a diákjainknak. A Dunadráva Nemzeti Parkból érkezett a Gemenci Tájegység természetvédelmi őre Dombi Imre. Nagyon élvezetes filmekkel egybekötött bemutatót tartott a munkaterületéről. Itt volt nálunk a már hagyományosan hozzánk visszatérő Kubasek János, aki az 5 világrész magyar női utazóit választotta most témául, és azért is nagyon örültünk, mert ő innen indult a repülőtérre, egy himalájai expedíciót kezdett, de előtte mindenképpen el akart látogatni a gimnáziumba. Lukácsi Pálnét szerintem a dunaföldváriak ismerik mindannyian, hiszen a gimnázium tanára volt. Ő most a Váci tanítóképző főiskolán tanít, és a Mesevarázsa címmel hozott nekünk egy nagyon tanulságos előadást. Dr. Sík András, az ELTE bolygó kutatója, most debütált nálunk, a Mars expedícióról hozott filmeket, illetve ő maga elmondta ennek az űrszondának a történetét, illetve szerepét, feladatát is. Tóth Szőlős András, filmrendező, illetve operatőr, a gimnáziumunkban tanult 2 évig, Almási László nyomában járt és készített filmet anno a Kubasek expedícióval. Ezt a filmet, illetve Almási László felfedező munkásságát mutatta be. Kemecsi Ferenc, szintén rendező, előadó művész, a retorikáról és kommunikációról tartott nagy sikerű bemutatót és előadást, és végül, de nem utolsó sorban, a Pannonia Bioetanol ZRT munkatársai voltak nálunk, akik bemutatták az üzem működését, illetve beszéltek a bioetanol fontosságáról. Amikor véget ér idén a Magyar László nap, akkor ilyenkor a fejekben már a jövő esztendő fogalmazódik? Mindenképpen, hiszen jövőre lesz 195 éve az, hogy megszületett a Magyar László gimnázium névadója, úgyhogy mindenképpen egy akár nagyobb szabású rendezvényel szeretnénk erre az évfordulóra készülni. Takács Zoltánnal beszélgettünk a polgármester választás előtti időszakban elvégzett munkájáról. Keresztes Lajos halálát követően operatív vezetőként Dunaföldvár polgármesteri teendőinek nagyobb részét, szervezői részét, ebben az értelemben nagyobb részét Takács Zoltán látta el, mint korelnök. Vele beszélgetek most.
erről a 2,5 hónapos időszakról. Kicsit az én hibám az a része, hogy nem rögtön a választásokat követően kerül sor erre a beszélgetésre, mert megbeszéltük annak idején, hogy értékeli ezt az időszakot. Azonban annyi minden közbe jött, hogy most csúsztunk egy bő hónapot, tehát Takács Zoltán a vendégünk. 2,5 hónap mennyire változott meg akkor Takács Zoltán élete? Hát eléggé megváltozott. Én naponta minden reggel 7:30-kor megjelentem a hivatalba. 12-ig, 12:30 vagy 1 óráig, attól függ, hogy kívánta a munka. Én itt voltam, és hát az életnek annak menni kellett tovább. Az iskolának működni kellett, a béreket fizetni kellett, a napi teendőket el kellett látni, a város pénzügyi helyzetét ugye felügyelet alatt kellett tartani, amiben nagy segítség volt természetesen, hogy Jákli János a pénzügyi bizottság elnökével közösen végeztük az utalványozást, úgyhogy komoly pénzügyi kontroll alatt volt a város pénzügyi helyzete. Itt csak olyan számlák lettek kifizetve, ami valóban a város érdekeit szolgálták. Úgyhogy egy héten 3 alkalommal a Jákli Jánossal a reggeli órákba bonyolítottuk az utalványozást, és a többi operatív részét a város működésének, a város munkatársaival, a hivatal munkatársaival közösen próbáltam, hát amilyen, ahogy sikerült, hát véleményem szerint, aki annyira nincs bent, nem figyeli a város életét, talán észre se vette, hogy egy nem választott polgármester vezeti most a várost. Képviselőként már évek óta belülről látja Takács Zoltán a város működését, életét, azonban ez egy nagyon kihegyezett pozíció volt. Mennyiben változott meg a képe a polgármesteri funkcióról így, hogy élesbe frontvonalba került? Hát valóban azért a Tolnamegyei önkormányzatnál és a Dunaföldvári önkormányzatnál eltöltött idő talán nem tűnik nagyképűnek, ha azt mondom, hogy azért a közigazgatásban meg egy városvezetésről úgy volt némi fogalmam. Itt nem is az volt a problémám nekem, hogy ebbe a szituációba kerültem, hogy egy város működtetését kellett valamilyen szinten irányítanom, működését, hanem az, hogy milyen helyzetbe kerültem oda, ez viselt meg mentálisan azért egy kicsit az elején, mert azért ugye egy hivatalba folyó ügyek vannak, azért naponta én az elején Keresztes Lajos alári írásaival találkoztam, és hát ez volt bent a legnehezebb. Ezen túl menően a hivatal munkatársai, a jegyző asszonnyal az élén, szóval a Zsátosné Ági, a Viktor Dezsőné, a Zsuzsa rendkívül sok segítséget adott nekem ahhoz, hogy azt a feladatot, amivel megbízott a képviselőtestület, el tudjam látni, és én itt szeretném is nekik megköszönni, mert valóban úgy álltak mellém, most nem tudok mást mondani, mint egy választott polgármester mellé, mert mindenben segítettek. Kemény pálya a polgármesteri pálya? A polgármesteri pálya azért. Én az én vélemény szerint, aki ezt, hát természetesen aki ezt vállalja és meg is választák, tisztességesen csinálja, ez napi 16 órás munka. Nem beszélve arról, hogy az összes hétvégéje az foglalt. Még nekem is az volt, mert a tiszaföldvári földvár találkozótól, német testvérváros énekkarának a fogadásától, a betyárnaptól kezdve, cserkésznap, ezek hétvégi események, amin részt kell venni, valakinek el kell menni, valakinek kifogadja őket, ugye a polgármester általában. Most jelen pillanatban ugye a polgármester úrnak szerencsés körülmények között van egy alpolgármestere, hála Isten, aki ezt a terhet valószínűleg fogja venni a válláról, mert ezen kívül még rengeteg dolog van, én is jártam, úgyhogy úgy voltam, hogy reggel bejöttem 7:30-ra,
hogy délig leszek, és akkor délután itt a szünet, de már föl volt írva, hogy 2 órakor a jegyzőasszonyja a Szexádra megyünk a kormányhivatalba. Szóval itt nincs megállás. Egész embert kőkemény, egész embert kíván. Takács Zoltán személyiségéhez ez a feladat mennyire illik? Magyarán mennyire végezte kedvel? Csinálná hosszabb távon is, vagy inkább örül, hogy megszabadult tőle? Hát egyik sem igaz, mert kedvel csináltam, és az sem igaz, hogy örültem, hogy megszabadultam tőle. Ez nem kívánság műsor, ugye itt törvények vannak, a törvény előírja, hogy választásoknak kell lenni, mennyi idő után meglettek a választások, és innétől a polgármester csinálja tovább a megválasztott polgármester. Én a kedvel, meszket nélkül nem lehet. Itt emberekkel kell foglalkozni. Naponta voltak személyes megkeresések, akár szociális ügyben, szóval ezt kedvtelenül tárgyalni kellett olyan szintű partnerekkel, például, mint a megújuló energetikai pályázatunk, amiről én előzőleg néhai Keresztes Lajosról csak pár gondolatot hallottam, hogy amikor ő ezt elindította, és nekem kemény 2-3 hetembe telt, még az egészen át tudtam rágni magam a Pályi Guidóval, a cég ügyvezetőjével, én napi telefonos kapcsolatban voltam, többször megkeresett, hogy végső soron ezt az egész pályázati lehetőséget hogy hozzuk olyan formába, hogy a város ebből profitáljon, hogy az összes intézményen, a városházán napkollektorok legyenek felszerelve. Most oda eljutottunk, hogy ez a pályázat sinem van. Hát bízom bent, ezt már csak elrontani lehet, de nem hiszem, hogy ez be fog következni. Szóval ezt kedvtelenül, meg hogy nincs rá időm, ezt nem lehet csinálni. Ehhez kedv kell, idő kell, nem lehet nézni az órát, hogy na most letelt a munkaidőm. Amikor véget ért ez a megbízatás, könnyebbek lettek a napok, vagy mennyiben lett más a struktúrája? Hát könnyebben más munkát végzek. Akkor is 6 órakor keltem, most is 6 órakor kelek, csak most nem a városházán kezdek 7:30-kor, hanem az üzletbe kezdek 7 órakor. Aztán a megyei közgyűlés, ottani bizottsági ülések, a Dunaföldvári képviselőtestület, ugye a Városfejlesztési Bizottság elnökeként valamivel több a feladat, mint egy sima képviselőként, mert arra is fel kell készülni. Úgyhogy tulajdonképpen maradt minden úgy, ahogy volt, csak nem a városházán kezdem a napjaimat. Jung Katalint, a gondozási központ vezetőjét kérdeztük az intézmény tevékenységéről. Itt a Duna utcai alapszolgáltatási központban milyen szolgáltatásokat vehetnek igénybe az ide látogatók? Itt a Duna utca 13-ban 3 alapszolgáltatást vehetnek igénybe az érdeklődők. Az egyik a szociális étkeztetés, a másik az idősek nappali ellátása és a házi segítségnyújtás. Szociális étkeztetés. Azt gondolom, hogy elég sokan keverik a mögötte lévő tartalmat. Tisztázzuk akkor, hogy mit jelent, kik vehetik igénybe. A köztudattal ellentétben nem azok vehetik igénybe, vagy nem csak azok vehetik igényben, akik szociális állapotok miatt rászorult, tehát itt a pénzben gondolok, hogy anyagi helyzetük miatt nem tudnak egy tál ételt biztosítani maguknak. Itt a törvény nagyon komolyan leszabályozza, hogy kik azok, akik igényelhetik ezt a szolgáltatást. A jövedelem az egyáltalán nem számít az igénybevételnél, csak a térítési díjfizetésben. Tehát igénybe veheti olyan is, akinek például magas nyugdíja van, de olyan egészségi állapotban van, hogy nem tud magának megfőzni, vagy a családjának nem tud gondoskodni egy tál meleg ételről. Tehát főképpen azok, akik egészségi állapotuk miatt erre rászorulnak, igénybe vehetik pszichiátriai szenvedélybetegek és a hajléktalanok. Ez helyben zajlik egyébként ez az étkeztetés, vagy azoknak a beteg embereknek, akik nem tudnak ide eljönni, meg tudja oldani a szolgálat azt, hogy a házhoz vigye? 3 módon lehet az ebédet elvinni, vagy igénybe venni. Az egyik, hogy itt helyben el lehet fogyasztani, másik elvitellel, és a harmadik pedig kiszállítással, amiért külön térítési díjat, 40 forintot kell fizetni. Mennyire jellemző egyébként a dunaföldváriakra az, hogy a szociális étkeztetést igényelik?
hát közel 100 fő, aki igénybi ezt a szolgáltatásunkat, tehát főleg időskorúak, akik egyedül vannak, egészségi állapotuk miatt nem tudnak megfőzni. Tehát közel 100 az a létszám, akik ezt igénybe veszik. Mi a módja annak, hogy valaki kaphassa ezt az étkezést? Mit kell tennie? Hát mindenképpen ide le kell jönni a Duna utca 13-ban, itt kell jelentkezni és igényelni, hogyha kora miatt, tehát ha valaki időskorú, annak ugye az állam a törvény adta lehetőségeknél fogva jár ez az étkezés, de ha valaki fiatal és például agyvérzést kapott, vagy comnyaktörése van, vagy ilyen egészség állapot miatt ugye nem tud megfőzni, neki házi orvosi igazolást is kell csatolnia. A hajléktalanságról pedig lakcímbejelentő kártyát, településszintűt, a pszichiátriai szenvedélybetegeknek pedig külön szakorvosi javaslatot kell becsatolni a kérelemhez. Miben különbözik az idősek nappali ellátása a nyugdíjas klubtól? Mert azt gondolom, hogy a köztudatban a kettő elég erősen összemosódik. Igen, ez tényleg így van, hogy azt gondolják, hogy az idősek nappali ellátása vagy idősek klubja az egyenlő a nyugdíjas klubbal. Ez így nem igaz. Tehát ezt a szolgáltatást is nem csak az idősek vehetik igénybe, hanem ezt a szolgáltatást is igénybe vehetik azok az egészségi állapotuk miatt akár szociális, akár mentális támogatásra szoruló dunaföldvári lakosok, és a nyugdíjas klubtól abban különbözik, hogy itt nem csak, tehát úgymond szórakoztatási lehetőséget, programokat nyújtunk, ez is feladatunk természetesen, hanem itt szociális segítségnyújtás, hivatali ügyekben segítünk, van lehetőség mosatásra, hogyha olyan körülmények között él, akkor fürdést is tudjuk biztosítani. Tehát egy sokkal tágabb szolgáltatást nyújtunk, itt szociális szolgáltatást, tehát a szociális munkaeszközeivel is segítséget nyújtunk az arra rászorulóknak. Milyen programokat szerveztek a számukra ezen túl? Hát az idősek nappali ellátásának ugye az egyik nagy feladata, hogy a társas kapcsolatok nélkül a szórakozási lehetőségek, a szabadidő eltöltésére is nyújtsunk lehetőségeket. Próbálunk minél nagyobb közönséget megszólítani, tehát nem csak időseknek, hanem egészségmegőrző programokat szervezünk olyanoknak is, akik ezek után érdeklődnek. Például a cukorbetegségről, amiről tudjuk, hogy ez ma már népbetegség, tehát nagyon sokat érint nem csak időseket, hanem fiatalokat is, középosztálybelieket is. Megpróbáltuk ezt a betegséget több oldalról is megközelíteni. Volt természetgyógyász előadásunk, a Halai doktor tartott előadást orvosi szempontból, a szövődményekről jött egy doktornő, aki szűrővizsgálatokat végzett az idegbántalmakra, és volt diétás nővérünk, aki diétás tanácsokat adott. Sikerült egy csoportot összeszednünk, akikkel folytatjuk tovább recepteket, próbálunk sütni, főzni, hogy az egészséges életmódot és azokat a szempontokat tudjuk közvetíteni, ami a cukorbetegeknek az egészséges életmódot, vagy legalábbis az állapotromlást sikerül egy kicsit megakadályoznunk, vagy lassítanunk. Ez napi szintű kapcsolattartást jelent egyébként azokkal, akik igénybe veszik ezt a szolgáltatást, vagy alkalomszerű? Hát alkalomszerű, inkább vannak olyan ellátottaink, akik minden nap igénybe veszik a szolgáltatásunkat. Ugye ők nekik nem csak a szórakoztatás, vagy akár ezek az egészségmegőrző programok miatt, hanem mert más támogatásra is szorulnak. Tehát akár hivatali ügyek intézésében, vagy ahogy mondtam, nem tudnak meg kimosni, megfürdeni. Tehát itt ezeket biztosítjuk. Itt nagyon szép programsort soroltál föl. A jövőben mit terveztek ennek a csoportnak, az ide látogató érdeklődőknek? Hát próbáljuk a kört egy kicsit szélesíteni, tehát most megpróbálunk olyanokat is megszólítani, akik eddig esetleg ezek az előadások nem érdekelték, vagy nem tudtuk őket megszólítani. Most egy dunaújvárosi pszichológussal vettem fel a kapcsolatot, aki a szenvedélybetegségről fog előadást tartani, és ha lesz rá igény, akkor ezt csoportban folytatjuk is. Azt is tudjuk, ugye, hogy a szenvedélybetegség is sajnos nagyon sokat érint, vagy azért, mert ő, vagy azért, mert a családjában szenvedélybeteg fordul elő, és megpróbáljuk őket hasznos tanácsokkal, vagy esetleg akik ebben a betegségben szenvednek, segíteni önsegítő csoportok segítségével. És még tervezzük, hogy
az is elég nagy probléma ma a magyar társadalomban, hogy nagyon sokan vannak munkanélkül, vagy félnek, hogy az állásukat elvesztik, vagy készülnek esetleg állásváltoztatásra. Nekik is szeretnénk egy önsegítő csoportot elindítani, ahol segítünk az álláskeresési technikák elsajátításában, a változtatásokhoz való lépés megtételéhez, vagy esetleg olyan hasznos tanácsokat adhatnak itt egymásnak, hogy hogyan tudjuk a munkahelyünket megőrizni, ami azt gondolom manapság nagyon fontos. Ez egyértelműen bizonyítja, hogy tényleg nem csupán az időskorúakat szólítjátok meg. A harmadik terület, amit említettél, az alapszolgáltatási központ feladatai közül, az a házi betegellátás. A házi betegellátás a másik nagy csoportja az alapszolgáltatásnak. Itt három szakképzett gondozó látja el a város területét. Területekre vannak osztva, tehát mindenkinek megvan a saját területe. Még egyszer hangsúlyozom, hogy szakképzett ápolók nyújtják ezt a szolgáltatást. És itt is nem csak az időseknek nyújtunk szolgáltatást, hanem szintén aki rászorul egészségi állapota miatt, mégpedig napi higiénés tevékenységek elvégzésére, akár mosdatás, fürdés, pelenkázás, szakápolási feladatokat is elvégzünk, kötözések például, ha valakinek sebe van ilyesmi, akkor szakszerűen ellátjuk. Segítünk a napi tevékenységekben, hogyha nem tud például egészségi állapota miatt kitakarítani, elmosogatni, kimosni, abban is tudunk segíteni. Segítünk a szakellátáshoz való jutáshoz, a házi orvossal való kapcsolattartásban, tehát recepteket feliratnak, kiváltják a legközelebbi gyógyszertárban, bevásárolnak, tehát mindenben segítünk, amiben esetleg segítségre szorulnak. Mi a módja annak, hogy valaki igénybe vegye ezt a szolgáltatást? Mind a három alapszolgáltatás igénybevételnél feltéte, ugye, hogy önkéntes legyen, és itt felkeresse a Duna utca 13-at. Az idősek nappali ellátásánál és a házi segítségnyújtásnál feltétel az orvosi igazolás, tehát hogy javasolja a házi orvos ezt a szolgáltatás igénybevételét, és onnantól kezdve biztosítjuk a szolgáltatást. A művelődési központ adott helyet a 30. évfordulóját ünneplő Anna Mácia női kar gála műsorának. Harminc éves az Anna Mácia női kar. Az ember életében a 30 év nagyon nagy idő, gyermekből felnőtté válik. El lehet-e különíteni ilyen korszakokat a kórus életében? Tehát ugye itt is meg lehet figyelni egyfajta ciklikusságot a kórus életében. Ugye kezdeti döccenőkön túl, ugye amikor már beindul egy működés, vagy esetleg egy nagyobb válság után átalakul a társaság, vagy esetleg kórusvezetőváltások történnek. Én úgy gondolom, hogy a 30 évet inkább arra olyan korszakokra lehet felbontani, ami a kórusvezetőkhöz kötődik. Ebből ugye az utolsó 14 év az enyém, és ugye az első 15 évben volt egy másik kórusvezető, illetve volt egy másfél éves rövid ciklus, amikor volt egy harmadik kórusvezető. Illetve azért a kórus szerkezete is átalakult, hiszen Telekiné Rábai Melinda idején még vegyes karként indult, mára pedig már női karrá vált a kórus. Milyen mérföldkövek voltak? Akkor beszéljünk arról az időszakról, ami a te kórusvezetésed ideje alatt történt a kórus életében. Az első nagy mérföldkő, amikor egyáltalán ugye én visszakerültem Dunaföldvárra, és ugye bekerültem a kórusba, még Hartman Józsi irányítása alatt működtünk ekkor, és nekem kellett megcsinálni a heti második próbákat, mert Józsi ugye egyetlen egy próbával tudott csak bennünket vinni tovább. Aztán utána ennek kapcsán kerültem végül is a kórusnak az élére, amikor ő azt mondta, hogy már nem tud velünk foglalkozni, mert nem férünk bele az idejébe. Számomra ez volt az első ilyen nagy mérföldkő. Ugye ott elkezdtünk egy munkát, egy építkezést, egy tizenpár fős csapatból az volt a cél, hogy legyen egy 20 pár fős csapat, és egy jól működő, sikeres koncerteket adó csapat. Én úgy gondolom, hogy ez az első év kezdette, tehát a kezdeti időszak után azért elég szépen teljesült.
Aztán nyilván nálunk is voltak, tehát evés közben jön meg az étvágy, és ugye nálunk is születtek új célok, tehát ugye Melinda idejében minősült utoljára a kórus, ezt mindenképpen szerettük volna ugye megcsinálni. 2005-ben Dombóváron ugye aranyminősítést szereztünk, 2010-ben ugyanott Dombóváron már ezüst minősítést tudtunk elérni egy másik zsűrivel. Aztán ugye milyen mérföldkövek vannak. Nyilván ugye megrázhatta volna a társaságot, de hál' Istennek nem tette, amikor a kisfiam ugye megszületett, de talán olyan szempontból tekinthető ez mérföldkőnek, hogy ugye már nem kifejezetten ugye a hobbik, illetve a munka az ember az első, tehát az ember életében az első elfoglaltság, hanem ugye ott van a család. Én nagyon-nagyon hálás vagyok mindenkinek, aki ugye ezt a váltást, ezt segített nekem megélni. És aztán hát mi egy nagy mérföldkő, nyilván ez a 30 éves évforduló, amiről ugye beszélünk már 2 éve, mert hogyha valaki visszaszámol, akkor 1981-ben alakult a kórus, és most már 2012-t írunk, tehát hogyha valaki számol, akkor ugye ezt a 31 évet azért meg lehet számolni. Ugye tavaly óta beszélünk róla, hogy mi lenne a méltó megünneplésének a módja. És ugye 30 év után született meg az a hanghordozó, ami ugye a mi kórusunk munkájának az eredménye, amire tavaly nagyon sokat próbáltunk. Ugye ez is tekinthető egy ilyen nagy mérföldkőnek, vagy egy korszak lezárásának, vagy nem tudom. Megjelent a CD-tek a 30. évfordulóra, de magát a 30. évfordulót egy jubileumi gálaműsorral is ünnepeltétek, ti magatok is, illetve a közönség is. Hogy állt össze ez a gálaműsor? Mi volt a szervező elv? A szervező elv az nagyon egyszerű volt. Azt találtuk ki, hogy a kóruszene általában egy nagyon ihletett, és azt lehet mondani, hogy elvont kategória. Viszont vannak olyan vonatkozása is, ami mindenki számára érthető, ugye Kodály mondta, egyik hitvallásunk, hogy a zene mindenki. És ezt a elvet követve gondoltuk azt, hogy egy olyan kórus találkozót, alapkoncepció az egyébként egy kórus találkozó volt, tehát egy olyan kórus találkozót szervezünk, ahol a kórusok csak közérthető, illetve ismert művekből énekelnek részleteket. Ugye adott volt ugye a Kántémusz, mint másik dunaföldvári kórus, akivel nagyon, tehát hagyományosan jó a kapcsolatunk, illetve a Bölcskei Női Kar, akinek a 15 éves jubileumi koncertjére mi is hivatalosak voltunk, és ez egyértelmű volt, hogy valamilyen hasonló nagyságrendű rendezvényre azért szívesen látjuk őket. Ugye a Kántémusz nagyon sokszor énekelt musicalt, hallottuk, ugye ezt beszéltük meg velük, akkor ugye a Bölcske Női Kar könnyűzenéket énekelt már évek óta. Ezt hallottuk, én ezt kértem tőlük, hogy ezt hozzák. Mi is könnyedebb műfajba vágtunk, ugye ez volt a spirituális, illetve a népdalfeldolgozás blokk, ez is ugye közérthetőbb. Meg hát ugye az hozzátartozik a dologhoz, hogy a népdalfeldolgozások közül olyanokat válogattunk, ami ugye a nagyobb sikereinkhez kapcsolódtak, tehát így állt össze, és a fellépők az pedig valamilyen kórus kötődés, illetve szerencse alapján történt meg a kiválasztásuk. Ugye nem titok, hogy a Patakiné Terike ugyanálunk énekel, ugye Dezső, egyrészt ugye az ő fia, másrészt az otthonunkat biztosító művelődési háznak az igazgatója, tehát természetes volt, hogy őt ugye felkérjük egy szemelvény erejéig ugye szerepelni, felolvasni nekünk, hogyha tegye hangulatosabbá ugye a rendezvényünket. Aztán ugye Anna, Pataki Anna, ugye Terikének az unokája, nagyon nagy szeretettel vettük azt, hogy ő fellépett nálunk, ihletett játékával emelte ugye az est fényét. Akkor ott volt Csüveges Gréta, aki ugye a 25 éves évforduló már táncolt nálunk, csak most egy egész más vonatkozását mutatta meg az ő tehetségének, ugye a jiddis énekekkel hihetetlen hangulatot teremtett a színpadon. És ugye Bacsa Kata, akinek az édesanyja, illetve a nagymamája is ugye énekel nálunk. A 25 éves évforduló, ő is szerepelt még kislányként, egy versikével, a Cimege cipőjével, most pedig egy székely népmesét mondott el, amivel szintén hangulatosabbá tette az esténket. Úgyhogy
Ez alapján állt össze a teljes műsor, és született meg ez a változatos műsorrend. Maga a program egy közös kocintással zárult, és ott a közös kocintáson már mindenki arról beszélt, hogy hogyan tovább, mire készül a kórus. Mert most azért egyet szusszan, nyilvánvalóan, aztán jön a következő 30-40-50 év. Van egy hét szünetünk, az utolsó próbák azok már nagyon vehemensen zajlottak. Most ugye mi is adventi készülődésben vagyunk, itt december 9-én éneklünk majd az adventi koszorúnál 3-4 egyszerűbb adventi éneket, amit úgy gondolom egy pohár forrad bor mellett azért el lehet énekelni. Aztán szeretnénk ezt a bizonyos ezüst minősítést kijavítani. Ismét egy aranyra szeretnénk, hogyha csillogóbb lenne ez a medál. És szeretnénk ugye megint egy nemzetközi kórusversenyre eljutni. Nagy kedvencünk Rivadál Garda. Azért, mert ott nagyon profi kórusok vannak, félreértés ne essék, de ott az amatőr kórusok is megtalálják a maguknak megfelelő olyan kategóriát, amiben igazán kényelmesen jól meg tudnak felelni, tehát fel tudnak készülni és meg tudnak felelni. Nekünk ez ugye az autentikus népdal, illetve népdalfeldolgozás kategória lenne. Most 2013. október 10 és 12-e között lenne ez a Nemzetközi Kórusfesztivál. Amit ezzel kapcsolatban mindenképpen szeretnénk elérni, és ugye a legnagyobb különbség a 2005-ös arany, illetve a 2010-es ezüst minősítés között az a kórus összetételében van. 2005-ben nagyon sok fiatal énekelt nálunk, 2010-ben már sajnos az a gimnazista generáció, aki akkor nálunk énekelt, már nem tudott visszajönni, ugye tovább tanulásra elkerültek, ugye innen Dunaföldváról, és hát nem tudtuk összeegyeztetni ugye a programokat. Ismét szeretnénk, hogyha a kórus létszáma bővülne. Elsősorban fiatalokat várunk, ugye minden szólamban, főleg a szopránban, akik ezt a munkát ilyen áldozatkészséggel és ilyen alázattal tudják folytatni, mint ugye most nálunk éneklő, mert sok tapasztalatot és ugye sok évet együtt megélt idősebb generáció. Felhívjuk nézőink figyelmét, hogy az Anna Mácia női kargála műsorán készült felvételeink második részét Mozaik Plusz című műsorunkban tekinthetik meg. A felújított béketéri szökőkút körül szervezik meg az idén az adventi ünnepi rendezvénysorozatot. Az év utolsó hetei az ünnepvárás az advent jegyében telnek, már hosszú évek óta hagyomány a művelődési ház ilyenkor adventi vasárnapokat rendez az érdeklődők számára. Pataki Dezsővel, a művelődési ház igazgatójával beszélgetünk. Mik lesznek az idei programok ezeken az adventi hétvégeken? Igen, szeretettel köszöntöm a nézőket, valóban az advent időszaka következik hamarosan. A korábbi évekhez eltérően változás lesz ebben az évben. Ugye kedves közösségünk megszokhatta, hogy most már néhány éve a Várudvaron rendezzük az adventi rendezvényeket. Most a város vezetése kérésére, illetve hát a szervezőbizottság állásfoglalása alapján idén a Díszkútnál lesznek a városi rendezvények, tehát a város főterén a Díszkútnál várjuk a kedves közönséget, azokat, akik az adventi ünnepeken szeretnének együtt ünnepelni. A programok azok nagyjából hasonlóak lesznek, mint a korábban megszokott, azzal a különbséggel, hogy most szinte minden adventi vasárnapra tervezünk programot. December 2-án lesz, ugye azt mindenki tudja, az első adventi vasárnap. A 3 órakor nyílik a vásár tulajdonképpen a béketéren ott a díszkút körül, és ez minden adventi vasárnap így lesz. Tehát 3 órakor vásárnyitás, ott mindenféle ajándéktárgyat és egyéb karácsonnyal kapcsolatos dolgot lehet majd vásárolni. Most keressük a helyi kézműveseket, termelőket, akiket arra akarunk felkérni, hogy a vásárban részt vegyenek, és mondjuk ezúton
úton is szeretném azokat buzdítani, akiket esetleg nem értünk el, hogy lehetőség van arra, föl lesznek állítva a pavilonok, hogy jöjjenek és árusítsák a termékeiket. Tehát 3 órától vásárnyitás, természetesen szokásoknak megfelelően tea, forralt bor, sült gesztenye fog a kedves közönség rendelkezésére állni, zsíros kenyérrel is szolgálunk. Ezen kívül az első adventi vasárnapon lesz adventi koszorú bemutató és vásár, természetesen kézműves foglalkozást is tartunk a gyerekeknek. 5 órakor lesz a gyertyagyújtás, az első adventi vasárnapon Petkó Tamás katolikus plébános úr fog áldást mondani, és az általános iskolások műsora zárja gyakorlatilag ezt a vasárnapi programot. A következő adventi vasárnapon, december 9-én az alapprogramok szintén változatlanok, tehát a vásár, forradbor, sürgesztenye, stb. Az természetesen minden esetben a rendelkezésre áll. A Természetvédelmi Egyesület is bekapcsolódik a programokba, ők hulladékból karácsonyfa dísz címmel tartanak programot. Miután 9-e még közel van a Mikuláshoz, ezért ezen az adventi vasárnapon egy kis Mikulás programmal készülünk a gyerekeknek, úgyhogy ők is készüljenek a Mikulásnak némi kis versikével. 5 órakor ismét gyertyagyújtás, a második gyertyán a meggyújtása az adventi koszorún, akkor Simon István református lelkész úr mond köszöntőt, és az Annamácia női kar készül egy kis műsorral, illetve a cserkészek fognak egy kis adventi karácsonyi zenés műsort adni a kedves közösségnek. És azért, hogy közben olyat is mondjak, ami nem a kútnál történik, december 15-én szombaton a hagyományos cserkész karácsonyra kerül sor az öreg templomban. Aztán 16-án, a harmadik adventi vasárnapon szintén a vásár forradborral és egyebekkel természetesen mindenkinek rendelkezésére áll, és 5 órától ismét gyertyagyújtás, ezzel az alkalommal Molnár Iván lelkész úr mondja az áldást. A cserkész csapat egy betlehemezéssel készül, hiszen már ugye viszonylag közel vagyunk a Szentestéhez, és ezen az estén a Sziront a Csengettyű együttest hívtuk meg. Ők egy nagyon hangulatos muzsikát varázsolnak a térre. A Sziront a Csengettyű együttes műsorát hallatják majd tehát ezen az estén. És a negyedik alkalom az nem az utolsó vasárnap lesz, mert az nagyon közel van már a Szentestéhez, és akkor már nem gondoljuk mindenki a családjával akarja tölteni az időt. Úgyhogy 21-én pénteken délután lesz a negyedik alkalom, amikor szintén a vásár és az egyebek rendelkezésre állnak. 4 órakor lesz a gyertyagyújtás, és az iskolások fognak egy kis karácsonyi műsort adni, és utána pedig mindenkinek felhívom a figyelmét arra, hogy este 6 órakor a szokásos, hagyományos karácsonyi koncert az öreg templomban a Kantémusz kórus szervezésében kerül megtartásra, úgyhogy arra buzdítom mindenkit, hogy erre is jöjjenek. Mindenkit nagyon sok szeretettel várunk az adventi programokra és rendezvényekre. Sikeresen szerepelt városunk kézilabda csapata az északi csoport bajnoki fordulóján. Utolsó hazai bajnoki mérkőzésén városi kézilabda csapatunk magabiztos győzelmet aratott Tiszakécske ellen. Még 2 forduló van hátra, nagyon jó helyen állunk a tabellán, második helyen 2 ponttal lemarad az első helyzettől. Tamás, van esélyünk arra, hogy esetleg őszi bajnokok legyünk? Hát az esélyünk megvan rá, hogyha ezt a hátrányunkat nem növeljük az első helyzet Lajos Mizsével szembe. Ahhoz viszont a tavaszi fordulók során 1-2 bravúra szükségünk lesz, ugyanis a riválisaink nagy részéhez megyünk. De természetesen megvan az esélyünk mindenképpen. Az eddigi mérkőzések alapján úgy tűnik a mezőny eléggé kiegyensúlyozott. Igen, van 2-3 csapat itt az elején, akik nagyjából hasonló játékerőt képviselnek. A másik 3-4 csapat az kicsit gyengébb képességű, és így a mezőny így ketté szakadt. Hát a kiegyensúlyozottságot arra értettem, hogy nincs olyan szuper csapat, aki szinte verhetetlen lenne. Igen, nincs. Az első 3 csapat közül én úgy gondolom bárki befuthat a tavaszi első helyre. Itt mondom, az fogja eldönteni, hogy az egymás ellen eredményünk mik fog hozni tavasszal. Habár még 2 mérkőzés van hátra az őszi szezonban, az egy rövid értékelést vonjunk meg itt a utóbbi meccsekről. Ahogy számoltuk eddig, egy vereség, egy döntetlen, a többi győzelem. Ez jó statisztika.
Igen, pláne annak a fényében, hogy sajnos, ugye, ahogy látszott a mérkőzésen is, kicsit kevesen vagyunk. Hiányzók is voltak, de az összlétszámunk se, a teljes keret is eléggé alacsony létszámú. Nagyon sok fiatal játékosunk van, eléggé fiatal játékosunk van. Én úgy gondolom, ehhez képest megfelelő helyen vagyunk. Ma pedig, amint láttuk, bátran bevetetted a legfiatalabbakat is. Igen, minden mérkőzésen a lehetőséghez képest próbálok játék lehetőséget adni nekik, és pláne abból kifolyólag, hogy eléggé kevesen is vagyunk, úgyhogy mind a kettő közre játszik, de hála Istennek úgy gondolom, hogy magabiztosan is jól megállják a helyüket. Itt a pálya széléről nézve a mérkőzést, egy-két olyan megvillanásod volt, amire azt mondták itt a közönség tagja és a Tamás, még mindig a régi. Hát a villanások még lehet, hogy néha a régiek, de a többi az már nem. Én örülnék a legjobban, ha már arra kéne gondolni, hogy nem kell játszani. Sajnos, ahogy mondtam, kevesen vagyunk, így még mindig úgy érzem, hogy szükség van a játékom. De amint ezt a hátrányt kiküszöböljük, abban a pillanatban leülök a kispadra.